Sziasztok! Én Barnabas Gamer vagyok, és most kit PvP-zni fogok. Hát, kezdjünk is bele. Egy kis időt még kérek. Most berakom a Faithful-t. Nem lett cucc, különben a Faithful az nem ilyen tisztára átalakító, csak így szebbé teszi nagyjából így full screenbe, hogy az igen, hogy jobb legyen nektek, így full screen. Ez így csak nektek jobb, hogy ilyen full screenben játszok. Na és akkor hát csapjunk is a lecsóba. Lol. Hát így kezdjünk bele. Jó, Vladisverős az a legerősebb. Nem a mangó. Mondj meg. Jó, meg a Blood is. Jó, attól függ, hogy kinek melyik. Mert ezek erősek. A mangó az egy krumpli, amik meg rohadt sok, az sem ez. Jó, mindjárt meghalok. De még azért is PvP-zsek. Kösz a free kill-t. Jó, nem kaptam MZ tokent. Egy HP futás. Stick! Csak ne engem, ne. Nem, most még az se jöjjön a Pyros. Pyro is megöl. Fús. Ne. Jaj, most azért futok, mert kevés a HP-m. Csak nem, hogy aztán rám támadják. Pont most. Kírjam azt, hogy Rec, majd hogyha oda feljutottam. IP a leírásban megtalálható lesz. Csak akkor most így annyira izgulok, hogy most nem tudom kiírni. Rec. Majdnem ezt mondtam. Nem tudom, hogy miért. Na. A recording. Rec. Amúgy itt lehet legjobban pénzt szerezni, mert mindenki ide teleportál az. Itt szerezni pénzt jó dolog. Vagy így. Jó, ott van a... Nem tudom, hogy nem lett neki olyan... Sparja van az alkemikának, vagy hogy hívják azt? Tudom, hogy ez most melyik itt. Én nem játszottam sokkal. Amerikában azzal hívta fel a rendőröket, hogy a házáról beszökött egy légi farkaskaja. Az állat nem volt hajlandó távozni, sőt a nappali kandallójában is megtisztelte magát. Hadd kapjam már el azt, hogy gazdatnak jó most. Úgy kapják. Ott van egy másik lehetőség. Jó, most ezt követtem. De az mit bágol, az igen, az jó neki. Jaj, Bolfasz Archer. De akkor miért nem vált kordra? Csak közel van az ellenség, akkor kordral tessék. Jó, az ide most beragadtam keményen. Megoldom. Jó, fucking server lag vagy, még nem. Jó, nem. De mi ez? Hogy megy bele a földbe? Szépségversenyt rendeztek Gödöllön, méghozzá kutyákkal. Fókusz riportjában volt szó arról, hogy az ország legrondább kutyáit kerestek, nem biztos nem voltak ott. De halkítsátok le a tévét! Annyira komoly volt a verseny, hogy már tegnap elkezdték a felkészülést. Fodrászhoz mentek és illató zuhanyt vettek, hogy a legjobb formájukat mutassák az ősi versenyekre. Igen. Hoppá! Azt úgy vettétek, hogy az most jó. Megnézem, hogy hány perc. De nem, ez a rohadt knockback. Jó, aztán is. Az knockback. Na. Most már megnézem, hogy hány percnél tartunk. Full screen figyelmet. Vagy mégsem. Ja, bocsánat. Jó, 4 perc, akkor most, bocsánat, de most így akarom, nehogy aztán most kifagyjon így. Jó, most, mert akkor ti megcsináljátok magatokat, vagy majd. Az igen, milyen endőrpörlök. Tudom, hogy alig van defen, még azért is tudom a Vladisverrel, mert az a legerősebb kard. Jó, mert... az igen, hogy csak a vértem van. Abból is mennyi darab ez a 13. Jaj.
25 MZ token volt. Ez csak eddig bírta egy nap, 2 napig. Erre jók a free kitek. Jó, ebből most mindjárt ez is eltörik, és akkor majd lesz egy kit bemutatás. Kit bemutatás és PvP-z is. De nem már, most direkt engem kell, az a kiket mereg és videózik. Jó, az igen egy durability, valaki belém üt kétszer, meg annyi annak is. De van 0 durability is. Ma vértem neki is annyi. De a kordobból meg alig fogyott. Jó, abból fogyott 20, ilyen meg nem volt, hogy 20 fogyott, amíg az összes szóval már nem törött. De róla én meg tök sebezhető vagyok, csak a kardom jó. Belém ütnek egyet, azt meghaltam. Nem akarok magózni, az ilyen. Jó, majd a végén. Na, Archer, nézzük csak. Protection 3 mindenen. Jó, azon van 3, ezen 2, ezen 3, ezen meg Feather Falling 3, könnyűesés és robbanásvédelem 5. És kapunk jó sok nyilat, és az töret, Unbreaking 3, Punch 2 és Power 3, az amúgy töretetlenség, erő és ütés. Az ütés az kb. Knockback, máshol mondva. Hogy az így fogom, és ahol láttátok, hogy engem is hogy előttek 1 kilométerre. De ez amúgy rossz, mert hogy akkor csak hogyha fedezékbe kell vonulni, akkor jó, mert amúgy meg akkor nem tudsz. Nem tudsz akkor így killelni, mert elmegy a kill. Szó szerint. Hát ő meg így azt hiszi, hogy érted, így kemény gyerek. Jó, 6 perc, jaj de jó. Már el is törött valami, az ennyi volt. Heavy, az full vasszert, és a cipőjén könnyű esés 4. És egy 8,5-öt sebző vaskarja van, ami is a élesség 2. Na, miért nyomkodom azt? Az egyest akkor nem. Tömegfájt, ide kéne aztán a mangó. Ezt még nem akarom megvenni MZ tokenért, az még sokra elhasználható. Mondjuk itt PvP az, ahol a leginkább. Úgyis könnyen lehet szerezni free kitekkel. De még ezzel tolom addig, amíg így amíg olyan 2-3 halálig. Jó, de gyerekek, már 8 perc! Jó, amúgy ezzel lehet jól tolni, meg ezzel a másikkal, a Bladisverdössel, a Merceryval. És itt jön a Pyro, annak van egy Protection, védelem 2-es sapkája, védelem 3, védelem 3, könnyű esés 3, és egy tűzaffinitás 2-es vaska, kőkardja, ami 5-öt sebez, de éget, és egy tűz 2-es íja, és van egy 8 perces tűzellenállás potia, vagy az Potion of Fire Resistance. Az tűzállóság. Most így is megyek. De amúgy az a baj, a Pyro-val sokan azt támadják. Mert különben egy rohadt jó kit. Bladisverdös és Pyro az így az egyik legjobb párosítás. Vagy Mangó és Pyro. Jaj, szerver lag, utálom. Ez volt a Pyro. És itt van a... Jó, hát most le kell állítanom, mert már fél perc és vége. Hát... mindegy. Köszönöm a figyelmet, én Barnabas Gamer voltam. Hát, sziasztok!